Hi guys! Az a helyzet, hogy megjöttem ennek. Eddig tartott az én kedvenc időm, és most ma 30 fok lesz, holnap 34. És utána 29, aztán napokig 30, 32, 33. Ja, és ugye a múltkori vlogban meséltem, hogy tervezünk ilyen kicsi, hát ilyen, hát nem nevez, annyira Európa trip, de hogy Ausztria, Németország, meg Magyarország, így egy ilyen valamilyen körben. Autóval. Leülök. Nektek is ezt javaslom. Tehát storytime következik, ugyanis elkezdtem az elején. Tehát a sztori a következő. Mi ugye nagyban elkezdtük tervezni, vagy hát egyelőre ilyen gondolati szinten, de valahogy évelétől, hogy akkor idén úgy megyünk Magyarországra, mert már muszáj család látogatni 3 év után, hogy autóval megyünk. És az egyre inkább tisztult le, hogy ez egy jó döntés, mert vonattal túl hosszú lenne, azt egyszer már hazafele megcsináltuk, de hogy így azért oda-vissza azért az úgy tényleg már durva lenne, mert az egy kb. 2 nap összesen. Főleg ha lekésünk egy csatlakozást, mert amikor is az volt, hogy valamelyik vonat, nem a mi hibánk volt, tehát a mi vonatunk időben beért, de az a vonat, amire átszálltunk, az valamiért órákkal korábban elindult, és akkor mondták is, hogy jaj, igen, semmi gond, meg onnantól kezdve emiatt Frankfurttól hozzánkig vissza is kaptuk egyébként a jegyek árát, tehát még a metró jegyi árát is, amit azért vennünk kellett. Nem már. Most viccek. Én sem szeretem a nyárba, de hogy nem most van, miért? Szóval, ez nem igaz már. Pedig direkt van ilyen kis gyűjtőnk, ami elvileg direkt ezekről a kis dögökre van, és miért mindig az arcom a legérdekesebb? Oké. Szóval, hogy az így oda-vissza hosszú lenne azért, tehát az így is 21 vagy 22 óra volt az út csak haza, most az oda-vissza azért az úgy már ilyen 40-valahány óra kb, tehát az így tényleg majdnem 2 nap, az úgy nem jó, tehát meg nem is kényelmes, meg... És a repülőt meg azért zártuk ki egyre inkább, mert tele vannak állandóan hírek, hogy itt törölték áratokat, ott törölték áratokat, ilyen pénzt számoltak még föl kézipodgyászért, olyan nem tudom, hogy szóval, hogy így nem akarjuk ezt, hogy elbukni, amiatt még plusz szabad napokat, miközben csak a reptéren várunk, vagy ilyesmi, szóval ezt sem akartuk. És emiatt arra gondoltunk, hogy akkor menjünk kocsival, miért is ne? Ez tök fun lesz. És tök fun is lenne, hogyha nem az lenne, hogy Magyarország úgy Európai Uniós tagállam, hogy semmelyik holland autóbérlő nem engedi be a kocsiját Magyarországra. Beengedik mindenhova. Lengyelország, Szlovákia, Csehország, Németország, Ausztria, nem tudom, Horvátország, az összes francia, spanyol, Krétára is le lehet vinni mindenhova, Montenegróba be lehet vinni mindenhova, Magyarországra nem. És ott álltuk így meglőve, hogy akkor most mi van? Tehát, hogy így akkor menjünk el ausztriai kocsival, hagyjuk ott a bérelt kocsit napokra, aminek közben csak ketyeg a fizetése, és nem csak a parkolás, hanem a bérlés is, és vonatozzunk át, és akkor ott maradjunk egy pár napot a szálláson, de akkor ugye pont a lényegét veszti el az egész, hogy tudunk vinni, amit csak kell, mert miért nem, mert hogy kocsival megyünk, tehát akkor ugye csak átmenni csak 2 hátizsákkal, de akkor hagyjuk a cuccainkat, hogy biztonságban legyenek. És kitaláltuk azt, hogy igazából nekünk csak Ádám nagymamája miatt kell Magyarországra menni, de vele úgyis egy napon találkoztunk volna, és egyébként nekem jött az ötlet, hogy akkor mi lenne akkor, hogyha elmennénk, úgyis az Alpokba akartunk menni egyébként nagyon, tehát az volt a terv, hogy hazafele az Alpokban megállunk egy 3-4 napra, és akkor ott kicsit kikapcsolunk, meg egy kicsit kiverjük az utóbbi, addigra már 9-10 hónapot, és nekem jött az ötlet, hogy mi lenne akkor, hogy elmennék Ausztriai ugyanúgy arra a szállásra, amit így körülbelül, vagy arra a részre, amit körülbelül kinéztünk, akkor még konkrétan a szállás nem volt meg. És oda hívnánk ki az anyósomékat, mert ugye amúgy náluk is nem lettünk volna náluk, de hogy miattuk lettünk volna még Budapesten. Ők nem ott laknak, de hogy mi meg akartunk Budapesten lenni egyébként, de így, hogy így jött ki, ültünk vele, hogy most 18 óta nem voltunk Budapesten, akkor most tök mindegy, még ide-oda 1-2 év. És gondoltuk, hogy kihívjuk őket, hogy akkor ott legyünk együtt egy pár napot, aztán velük elmegyünk Magyarországra, mi a kocsit ott hagyjuk egy állomáson, persze fizetett parkolóban, hogy gond legyen, és meglátogatjuk a nagymamát. És egyet valószínűleg ott alszunk, és utána megyünk vissza Ausztriába, ott vár minket az autó, és
ott maradunk még pár napot kettesben, és aztán jövünk csak haza. Úgyhogy most ez a terv, és egyelőre úgy néz ki, hogy a szállást sikerült lefoglalni. Még nem 100%, de ilyen 98, tehát igazából minden meg van beszélve, most csak konkrétan foglalást kell megcsinálni, csak közben volt egy kis bonyodalom, mert mi a múlt hétvégén elkezdtük lefoglalni a szállásokat, egyet Nürnbergbe, egyet Ausztriába, egyet meg Budapesten. És aztán utána jött az ötlet, meg a pánik amiatt, hogy a kocsit nem lehet kivinni a Ausztrián túra, vagy hát lehet kivinni Ausztrián túra, csak Magyarországra nem. És akkor jött az ötlet, hogy már Ausztriában is le volt foglalva az a szállás, de akkor is láttuk, hogy ezt amúgy le lehet foglalni több embernek is, mert ez egy elég nagy ház, és ilyen apartmanok vannak benne. És tök jól felszereltek, meg tökre tisztának tűnik, meg tökre barátságos, de elég szép a kilátás, meg minden. És most tartunk ott, hogy jó, akkor ma le tudjuk mondani a többi szállást, mert akkor most tényleg biztos, hogy nem fog kelleni. Beszéltünk anyusékkal, és ők is belementek, ami azért egy ilyen 50-50 volt, hogy nagyon jobban reménykedtünk abban, hogy benne lesznek, mert azért elég ilyen zsizsgősek, de nem volt biztos. Úgyhogy de ők is belementek, nagyon örültek az ötletnek, úgyhogy most úgy tűnik, hogy megvan. De nagyon durva, hogy mennyit fordult az egész kb. Egy hét alatt, mert mi tényleg azzal számoltunk, hogy be lehet vinni a kocsit Magyarországra, mert hogy EU tagállam nem lehet be. De hogy nem csak ennek a cégnek, hanem a többinek se. Úgyhogy ez így egy kicsit így, hát konkrétan a múlt szombatunk az erre ment rá. Tehát, hogy így, ez egy az egész nap. Úgyhogy, hát igen, kicsit megnyúzottunk, de most ennek így viszont nagyon örülünk. Nem mondom, hogy nagyon olcsó a szállás, mert így azért négyünknek annyira nem lesz, és így, hogy átfoglaltuk így, bár mi írtuk nekik, hogy ebből csak ennyi meg annyi napig lennénk négyen, amúgy meg ketten, lehet felszámolják még az összes napra 4 embert, úgyhogy jó, hát ez ilyen, tehát most ez nyilván. Viszont egyébként meg tök jól néz ki a szállás, remélem, hogy jó részét is kapjuk. Úgy tűnik, hogy 4 apartman van benne különben, és abból csak az egyik nem tetszik. Az is igazából csak annyi volt, hogy annyira nem tetszik a hangulata, de hogy hát ugyanaz a ház, szóval a környék az ugyanaz, meg ugyanazok a hegyek, meg minden. Úgyhogy ez így lesz. Az a terv, hogy ott különben. Hát nyilván biztos, hogy fogunk mászkálni a hegyeken is, de hogy nem annyira gyalog, inkább majd így kocsival menni ide-oda, ezt tervezzük. És szeretnénk elmenni ide, majd ki fogom írni a hely nevét, nem fogom kimondani, esélyt, hogy német szavakat mondjak ki, vagy település neveket. De ez a világörökségnek a része, ez a hely, és hát azért nem véletlenül, tehát hogy tényleg gyönyörű. Néztük persze ott is a szállásokat, ott ilyen kategórikusan 2,5-3-szorosa ennek az árnak, ez nagyon durva. Értem, hogy a világörökség része, de úgy most is így megszállunk tőle egy ilyen, tudom, 15-20 kilométerre, tehát hogy így egyáltalán nem messze, és sokkal olcsóbb, úgyhogy ez jól sikerült kifogni. És tök jó már a település, tehát van egy nagyobb település, és van egy ilyen kis picike mellette, ott van a mi szállásunk, de annyi, hogy így, tehát ilyen 1,5 kilométerre van az üzlet, ami már ennek a településnek a közepén van, tehát így konkrétan egymásba lógat a 2 település, úgyhogy tök jó. És ott van egy Spár, meg egy Billa, azt hiszem így mondják, bolt, amit eddig mindenki dicsért, aki Ausztriában járt, úgyhogy ezek vannak saját márkás gluténmentes termékeik, alig várom, hogy kipróbálom. De persze úgy megyek, hogy készülök azzal, hogyha véletlenül nem igazán van semmi, akkor az első 3-4 napra biztos legyen kaja, úgyhogy viszünk kenyérféléket, meg ilyen kész kajákat, amiben nincsen tartósítószer, meg ilyen rengeteg meg ilyen mindenféle kaki étel, egészségtelenítel, hanem ilyen normálakat. Azt a bonduet például viszem majd magammal, amit biztos láttatok már vlogomban, amikor utazunk, akkor azt szoktam vinni ilyen egy tálételnek. És az finom is, meg kicsi is, meg loktató is, meg minden oké. Úgyhogy... De azért ezért most így... Hát illeterelhet az agyunkat elég rendesen. Én nem tudom, én utazni egyébként nagyon szeretek, de amikor így szállást kell foglalni, meg főleg, hogy így több országon keresztül, ilyenkor tényleg az agyam, hogy azt érzi, hogy így izomlázos lesz, vagy én nem tudom. Nagyon lefáradok. De Ádám is különben nagyon ilyen... És ami a nem jó rész az, hogy egy éjszakát kell aludni anyóségben is. Annyira nem vagyok happy érte, tehát ez van. Maradjunk annyiban, hogy ez van. Azért az nem lesz egy olyan hosszú nap, mert odaérünk valahogy valamikor, hát igazából nem tudom, hogy érünk át, mert ha hazafele még bemegyünk valamerre, Ausztrián belül együtt, akkor lehet, hogy csak estére érünk Magyarországra, és akkor másnap látogatjuk meg a nagymamát. Ha meg aznap időben érdemben odaérünk, mondjuk nem tudom, délután 2-3 körül, akkor valószínűleg még aznap lemegyünk a nagymamához, és akkor még ott alszunk este, és aztán másnap valahogy, nem tudom, valahogy délután folyamán jó lenne elhagyni a terepet, hogy hát aznap még azért emberi időben visszaérjünk, mert nekünk vonattal majd úgy lesz, hogy
a keletiből Bécsig, ez kb. 2 óra 20 perc, 2,5 óra, és aztán onnan Grác, azt hiszem így mondják azt a helyet, ahova, tehát amin át fogunk menni, amikor majd Magyarországra visszafele megyünk, tehát ott fogjuk hagyni a kocsit, és oda is lemegyünk, és az is körülbelül 2,5 óra, tehát azért ez nekünk lesz egy ilyen 5,5 óra, vagy lehet, hogy 6, hogyha valami csatlakozást nem érünk el. Tehát azért annak úgy jó lenne mondjuk délben neki látni, mert onnan nekünk Grazból még majd vissza kell vezetni a szállásig, ami szintén egy ilyen 2 óra. Tehát igen, tehát ha dél körül elindulunk a keletiből, akkor az azt jelenti, hogy ilyen este 8-9 körül leszünk a szálláson. De nem baj, mert utána lesz még 3 napunk kettesben, szóval ez így tökre megéri. És így nem kell Budapesten nagyon sokat tartózkodni, mert azt is így néztük, hogy persze pár baráttal szívesen találkoznánk, de úgyis mindenki annyira busy, hogy nem is biztos, hogy sikerülne. Ilyenkor még senki nem tudja, hogy majd akkor ráére, akkor az utolsó 5 percben lemondja, szóval ezzel most úgy voltunk, hogy akkor ezt majd jövőre csináljuk meg. Viszont így meg a belváros is nagyon durván van pusztulva, szóval ez meg így nem volt, így mentálisan amúgy sem nagyon kedvünk, úgyhogy azok, hogy anyuséknál legyünk több napig, hát ez így jó lesz, hogy lesz hova menni, meg mindig lesz program minden napra, és akkor az úgy a különbözőségeket egy kicsit így elsimítja. Remélem legalábbis. Ez is egy, amikor valaki azt hiszi, hogy valaki divatból nem eszik glutént, mert hogy tudom, hogy van ilyen, aki azt hiszi, hogy ha elhagyja a glutént, akkor könnyebben lefogy. És egyébként biztos van, aki így is van, vagy egyszerűen placebo, vagy nem tudom. De amikor valaki cöliákiás, vagy gluténérzékeny, vagy gluténallergiás, de főleg a cöliákiával az a baj, hogy ez egy autoimmunbetegség, tehát nem az van, hogy allergiás reakció, és aztán majd elmúlik és rendbe jössz, hanem beindít egy autoimmun folyamatot, ami adott esetben hetekig tart, mire kitisztul, és hosszú távon ettől még pluszba is okozhat problémákat. Nem feltétlenül okoz, de okozhat. Na most ez úgy nem túl megnyugtató. És anyuséknak például az egyik ilyen nagy ellenfeszülés, hogy ők szerintük ez egy ilyen hülyeség, ami egy ilyen urimuri. Én meg már többször volt emiatt komoly bajom így az életem során, és azért tartom ennyire a diétát, mert mióta kiderült, azóta legalább tudom, hogy mi okozza a bajt, és tudok erre figyelni, és van kontroll az egészségem fölött végre, valamennyi a kezemben. De nem képesek ilyen nagyon sok év után se foglalkozni valahogy megérteni, szóval nulla empátia és nulla odafigyelés, úgyhogy ez már most egy ilyen feszkó, hogy bár én viszek majd mindent, de hát ilyenkor ez így mindig így le van ugatva, le van hülyeségezve, és erre egy pont egy ilyen szépen az ember így nyaralás cím, szóval legalábbis erre nem vagyok kíváncsi, őszintén megmondom, de reméljük a legjobbakat. Majd a vlogban úgyis beszámolok, hogy alakult. Mutatok nektek valamit, mert kaptam megint egy csomagot egy cégtől. Velük még volt együttműködésem, ők májusban kezdték ezt a bizniszt, és a kekszeket, amiket mutatok, azokat nem ők gyártják, hanem egy belga cég. Ez meg egy holland cég, akiktől kaptam, de ez a holland cég is forgalmazza ezt a belga kekszet. Ezekből 7 ízt különben, én most 4-et kaptam tesztelésre, és nagyon cukik a dobozaik, iszonyat cukik. A kekszeket még nem tudom, hogy milyenek, mert tegnap kaptam, és még nem csomagoltam ki őket. Ez az igazság, hogy ez a stressz ez olyan szinten, hát eléggé megviselt, és ráment az emésztésem. És most már jobb egyébként, de hogy így most azért pár napig így maradok a naturzapkásánál és a terseimnél, szóval. Nézzétek, milyen cukik! És ráadásul amúgy mindegyik másfajta keksz. Vagy hát ez például konkrétan krokant nevű, tehát ez a legcrunchybb. Akkor ez cookies, tehát ez belül egy kicsit soft. Ezek vajas kekszek. Ez pedig shortbread, amit én imádok, és olyan nehéz gluténmenteset kapni. De nagyon-nagyon szoktam örülni, amikor sikerül, mert nagyon imádom azt az állagot, úgyhogy nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rájuk. És egyébként ez még tejmentes is. Ez még tejmentes is, szóval tök jó. Egyébként van még nekik spekulószízű, kókuszos és vaníliás is ugyanettől a márkától. És egyébként magának a márkának vannak, úgy emlékszem, hogy vannak sós dolgaik is, de abban nem vagyok 100%-ig biztos. Most meg visszavackolok ide a konyhába, és megvágom az előző vlogot, mert félig megvágtam. Egy harmadik kb. De még vágnom kell tovább. Mert annak szombaton fel kell mennie, most csütörtök van, szóval... Vagy bele kell szorítani az időbe, de még mindig nem értem magam teljesen túl így a bubszi. Hát nem azt mondja a bubszi miatt, de hogy a történetek miatt még azért van munkával, amit... Miért nyom? A pólómnak a varrása. Apropó pólómnak a varrása. Ezt a pólót, ilyen basic fekete póló különben,
de az Actionbe vettem, kevesebb, mint 4 euró, és 95% koton és 5% elasztán, azt hiszem. És nagyon jó. Nagyon egyszerűen nem tudok beleizzadni, pedig nem használok dezodort most épp nem használok dezodort, és ez a púr, ez tegnap is rajtam volt. És az volt, nem, hogy hát itt hagyom, hogy szellőzön egy kicsit, de hát biztos, hogy beleizzadtam, és nagyon hallgattam, nem nézegettem meg, csak így itt hagytam kiterítve. És reggel így veszem elő, és mondom, ennek konkrétan csak az öblítőt érzem rajta még mindig, de mindenhol. A hón alatt is, igen. És az tök jó anyagból van. Egyébként a fehérek is ugyanilyenek, de azt hittem, hogy azzal csak szerencsém volt, meg azt hiszem, hogy azt nem hordtam dezodor nélkül még. Ugyanilyen anyagból az is, ugyanaz az összetétel, ugyanígy az Actionból, ugyanúgy kevesebb, mint 4 euró. Csak ezt azért mondom, mert nagyon ajánlom, mert nagyon kellemes viselet, és nem lehet beleizzadni, vagy hát biztos bele lehet, de hogy még így, hogy idegeskedtem, sem izzadtam bele. Dezodor nélkül, szóval ez jelent valamit. Úgy tűnik, ez már egy ilyen állandó spot lesz a új nap megnyitására egy vlogban. És ez a másnapon is. Most már nagyon meleg van. Most még nincs, mert reggel van, de tegnap felmegyünk 25 és félre. Sikerült 1,5 fokot lehűteni a lakást reggel így a szellőztetésnél, de ez azt, tehát ugye ez fel kell kelni hajnalban. És viszont tegnap rendeltünk valamit, ami egy ilyen kis pici, hát úgy mondod légkondi, azért az direkt írva van, hogy ez nem effektív egy légkondi, de elvileg vízzel működik, és van jégakukkal még pluszba, és hűti a levegőt. És nagyon dicsérik a véleményezők, úgyhogy tök poén, mert bol.com-on vettük, és ott volt, hogy az elmúlt hónapban több mint 100-at vett. Jött a meleg. Nekem az már így 25,5 fok volt a lakásban, tegnap az már így nagyon alvásnál se jó, meg... Viszont amire büszke vagyok, hogy átválogattam megint. Hát csak egy részét a ruháimnak már igazából csak annyi volt, hogy el akartam rakni a tiszta ruhákat, és akkor már így elkezdtem hajtogatni, hogy ez egy kicsit összedőlt, akkor ezt is gyorsan. És volt egy pár nadrág, amit régóta így kerülgettem, hogy hát ezt még annó vettem, és akkor ez így emlékköt hozzá, meg akármi. De most úgy voltam vele, hogy minek őrizgessek 6-7 nadrágot csak azért, hogy évek óta nem vettem fel, tehát csak ilyen... Ezt vettem először a fizetésemből, meg nem tudom, ilyen emlékek kötnek hozzá, szóval így... Úgyhogy... Mit akartam? Ja igen, szóval ezeket most lesajtom. És ami olyan, ami nagyon nyúzott, azt konkrétan elviszem a szelektívbe, ami viszont jó állapotú, mert több mint a fele jó állapotú, különben azért is sajnáltam őket kidobni eddig, vagy hát így megválni tőlük, azokat meg ki fogom tenni ide, hogy gratis. És ha innen nem viszik el 1-2 hét alatt, akkor így az ajtónk elől, akkor meg itt van tőlünk nem messze egy ilyen kis kabinet, amiben direkt be lehet tenni bármit, amit így oda akarsz adni, csak úgy valakinek. És akkor oda fogom betenni, de én szeretem így figyelni. Most ez, hogy figyelni, csak így napközben egyszer hogy oda néz, és akkor azt már elvitték. Tök poén. Ez az óra, ez továbbra sem működik jól, de még nem vettük le, mert nagyon tetszik itt, hogy így van egy ilyen terakotta szín, és még nem vettünk másikat. És valami ilyesmit szeretnénk, úgyhogy most az lesz, hogy ezeket a ruhákat lehozom, és kiteszem a gratisos dobozba az ajtó elé, és utána szerintem reggelizem, nagyon éhes vagyok. És most már jobb a pocim, de szerintem még 10 napkás lesz. Amúgy is általában szoktam menni különben, csak most így ilyen natúrabban eszem, ennyi igazából. Amúgy sem szoktam menni, vagy édesen, vagy sósan, most meg így csak annyi, hogy a maga a zab, csipet só és zabtej, ami nem cukrozott, szóval így, sőt egy picit sózott kell az zabtej is, és emiatt így egyáltalán nem lesz édes. Viszont ilyen jó krémes lesz, fincsi. És teszek bele kollagénport, ami ízesítetlen, ez fontos. Úgyhogy ez a terv. Nagyon durva különben, mert most ilyen nagyon jó akciók voltak a Holland barátnál megint. És amikor megrendeltem, 3 vagy 4 napja, már akkor azt írta, hogy szombatig készülsítik, pedig egyébként úgy rendeltem, hogy 6 előtt, tehát még ilyenkor normális, hogy másnap ki szokták hozni, különben de nagyon gyorsan szokott menni, posztánál el szokták küldeni. Most viszont olyan őrült, ilyen holland barát napok vannak, úgy van elnevezve az akció, és tényleg hihetetlen akciók vannak, tehát 70% mínusz, meg még kedvezményes kód, ami az egészből még lehoz, nem tudom hány eurót, hány százalékot. Én is tök jól rendeltem, tehát kevesebb, mint a feléért tudtam rendelni tök jó dolgokat, amikor vitaminokat, zapkását, ilyeneket, amikre amúgy is szükségünk volt. De hogy annyira megőrült szerintem mindenki, hogy még mindig, tehát holnap lenne 20-a, és még mindig nem kaptam meg a tracking kódot, hogy kb. Mikor fog érkezni a csomag, úgyhogy szerintem az átcsúszik a jövő hétre különben. Bár velük egyébként szokott az lenni, hogy éjjel csak kapok egy e-mailt, hogy akkor aznap kézbesítik, és olyankor ki szokták hozni. De szerintem mindenki meg van őrülve, mert nem tudom, Magyarországról hallottam, hogy
Legalábbis Magyarországra, de gondolom, hogy akkor ez szerintem az egész EU-ra vonatkozik, csak nem néztem utána, mert annyira nem érdekel. De hogy elvileg az van, hogy a Temúra vámot fognak tenni a Temus rendelésekre, elég durvát elvileg. És gondolom emiatt is van mindenki megőrülve, mert hogy jó, a Holland Barrett az most nyilván túlterhelte saját magát, de hogy a másik csomag az meg csak úgy jött nekem egy cégtől, tehát az így nem ilyen őrült rendelős oldalról jött. És mégis hát így nem nagyon akart megjönni, vagy hogy mondjam. Viszont most miért vesztettem el a fonalat? Ja, viszont, hogy azt gondolom, hogy szerintem erre az országra is vonatkozik az a Temus szigorítás, és szerintem azért van mindenki megörülve, meg túlterhelve az összes határszolgálat, mindenki berendel mindenféle műanyagszat. Miért? Egyébként itt rendet raktam még pár napja. Ez is már itt, amióta a busz így, az énke már így eléggé el volt, akkor ez így már csak így gyújt rajta minden. Időnként leporoltam, de hogy így ennyi. És direkt rendet raktam rajta, és meg akartam mutatni, hogy eddig ebből a krémből, a Ritualsnak ebből a krémjéből nem volt ilyen nagy üveges, csak ez a pici. Ami azért nem éri meg, mert azt hiszem 2 euróval olcsóbb csak, és közben ez 100 ml-rel több. Tehát így egyáltalán nem éri meg, hogy kicsit venni tőle. Kivéve, hogyha utazol, és akkor is ragaszkodsz ez a krémhez. Mert akkor nyilván azt fel tudod vinni repülőre. De nagyon kíváncsi vagyok rá, mert tehát így a hatására, mert az illat az nagyon tetszik, ilyen nyáriasabb, kicsit frissebb. Mert amúgy nekem ez a bevált kedvencem, ez a fajta, mindjárt mondom ennek is az illat jegyeit, hogy mondjam. Indiai rózsa és sweet édes mandulaolaj. De amúgy ez egy kellemes illat, nem ilyen tolakodó. Van egy-kettő, ami nem olyan, tehát túl, nem is tudom már melyikek azok, de van, amire Ádám is így mondta, hogy én ezzel éjszakára szoktam bekenni a kezemet, hogy tényleg hasson jól. És annál úgy Ádám mondta, hogy ezt ha lehet, akkor többet ne vegyem, mert hogy így, tényleg így rajta marad az ágyneműn, azon ilyen fura szaga is lesz, tehát nem ez jó illata. És ami illata van is, egyébként nekem is túl erős, tehát ilyen, talán az szantáfás, vagy valami ilyesmi, és hát azt nem fogom újra venni. Úgyhogy csak azt meg akartam mutatni, hogy miért nem. Na, itt vannak a nacik. És ennek például nem jó a cipzárja, de kb. Rögtön tönkrement, ahogy megvettem, és ennek ellenére időnként hordtam olyan nadrággal, vagy olyan felsővel, ami eltakarja a cipzárrészt, meg ziherésztűvel megoldottam, meg minden, de pont emiatt sose igazán komfortos, meg már nem igazán hordok csípőnadrágokat, szóval ez most már off. Akkor ez egyik, amit, hát ezt újonnan vettem, és nagyon a szívemhez nőtt, de ez meg már túl nagy. Nem tudom, mikor voltam el, vagy hogy voltam ekkora, de hogy ez 3-4 számmal nagyobb, mint amit most hordok, szóval ez nagyon nem. Ez szintén, ez az első nadrág, amit én vettem magamnak, különben újonnan, ezt azért őrizgettem nagyon sokáig, de úgy vagyok fel, hogy valaki még hordhatná, én meg itt őrizgetem. Ez szintén egy olyan, amit időnként minden nyáron kb. Egyszer fölveszek, kívül, hogyha elfelejtem, mert akkor egyáltalán nem veszem föl, és olyankor érzem magam jól benne. Vannak világos nadrágjaim, de ennek valahogy a szabása olyan nem komfortos. Pedig amúgy baromi jól néz ki tényleg. Tehát teljesen jó, de és tök újszerű, szóval mindegy. Ez off, mert ez több helyen el is van már szakadva, szóval ez máshova megy, ez kidobom a szelektívbe. Ez szintén, ez egy 1000 éves hajdemes gatya. Ez is viszont teljesen jó. Különben tök jó a mintája, de ez is csípőnadrág, és az nekem már nem komfortos, szóval nem tudom, évek óta nem hordok csípőnadrágot, úgyhogy amennyire szerettem gimisként, annyira nem komfortos most már, pedig most sokkal vékonyabb vagyok, de mindegy, ez van. Most kéne komfortosnak lennie. Most ezeket egy kopaszra teszem, de ezt a 2 fentit, ezt a szelektívbe viszem. Meg Ádámnak van egy tornacipője, ami szintén full off, úgyhogy azt is elviszem a szelektívbe. Mert tök jó a textiles szelektív kukákba be lehet dobni cipőt is, papucsot is, meg ilyeneket. Az van, hogy eltűnt a grátiszos dobozunk, pedig direkt csináltam egyet, és Ádámnak mondtam, hogy ne dobjuk ki, mert akkor az így fixen mindig ki lehet tenni. De szerintem kidobtam. Pedig ebből nem találtam meg. Úgyhogy csináltam másikat. Ez tök jó, mert egy ilyen Holland Barrett-es dobozt találtam. Abba tettem most így. Azt hiszem az előző is körben az volt. De így visszahajtogattam ezeket, attól így van egy kis tartása, és a fedelére meg ráírtam, hogy gratis. Tök jó. És akkor úgy fogom kitenni, hogy így a falnak támasztom, tehát ez átszódni fog. Ez a terv. Hihi. Azon izélok, hogy rakjam be úgy, hogy látszódjon, hogy ebbe több nadrág van. Vagy hát, hogy több van. Hát, hogy van valahogy így mintha így kiteregett, vagy így, hogy mondjam így. Látszódjanak a színeik. Ezek amik jók, másiket már követem. Mondjuk így látszik. Tök jó. Látódik. Hihi.
Így szerintem az elég egyértelmű, hogy ez több darab nadrág. Elkészült reggeli. Ez a kollagén zapkással, csak egy csipet só van, ahogy mondtam. Egy kis egy csoki, és ez pedig egy ilyen műzli mixelben mindenféle lenmag van, csiamag, zappehely, aszalt, füge, 3 mazsola, ilyenek. Sok rost, Összepakoltam az üvegeket, és egy hatalmas zacskó lett. Az volt a terv, hogy ma amúgy is el kell mennem venni pár dolgot az Albert Heijnbe, meg Toszba, Kreuzberg, ilyenek, meg Aldi. És ott van ilyen kidobó is, túl nagy zacskóhoz, hogy biciklivel vigyem, úgyhogy el fogom vinni itt a hozzánk közeli. Tehát konkrétan 30 méterre van, hogy olyan meleg van. És még csak 10:30 van. De később csak rosszabb lesz, itt mindig ilyen 4-5-6 körül van a legmelegebb, úgyhogy ezt most kiviszem, mert tényleg rengeteg és nagyon zavar. Visszavittem az üveget, vagy hát el. A visszaváltósokat azokat viszont, hát ugye viszont délután, de nem akartam még tovább menni. De igazából az Albert Heijnbe amúgy nem kéne másért bemennünk, csak ezért. Hát nem látom. De ez egy hatalmas zacskó volt, tényleg legalább, nem tudom, 6 vagy 7 kilónyi üveg, úgyhogy ez így jó volt így elvinni. És így tök nagy hely lett itt, mert itt tartjuk, amúgy a konyhába itt szoktuk gyűjteni ezeket. De már tényleg rengeteg volt, és én nem tudom, ezek hogy gyűlnek össze, hogy ilyen gyorsan, de zöldséget is elég sokat teszünk, ami üveges, akkor ezt a salátafűszert is úgy eszünk, mintha nem lenne holnap. És elég nagy üvegben van ugye szárított zöldfűszerek. De rengeteg az volt, úgyhogy most erre ez így jó, hogy így hétvégére nem marad itt, és így csak folytatni kell a takarítást. Annyira most így nem megy tök melegbe. És az azért, hogy egyébként a nagyobbik porszívóval, vagy hát az erősebbel akartam felporszívózni, de szerintem csak a kicsivel fogok, mert a nagy porszívó az még pluszba befűt. Csak elvileg holnap jön a hűtő kis gépecske, de akkor sincs most, hogy 2 fokkal följebb menjen, az nem. Szétmelóztam magam. A takarítással nem végeztem teljesen, de a többit nem megcsinálom hétvégén, most ennyi fért bele. Viszont lassan indulok vásárolni. Mert még a csúcsforgalmat el akarom kerülni ilyen 5-6 körül, mert akkor mindenki megszállja a boltokat. Úgyhogy átöltöztem, vettem egy ilyen haspólót, nem fogom mutatni. Kitértek. Meg egy hosszú farmert, és fogok magammal vinni egy kardigánt, mert bent az üvegben, ezt már mondtam milliószor, iszonyat hideg van nyaranta, úgyhogy nem tudom, mert csinálják, mindenki köhög, tüsszög, de én viszont próbálom ezt megúszni, úgyhogy ez fog. Hát nem ez fog következni, mert szerintem nem viszem el a vlogkamerát. De veszünk pár dolgot, és veszek pár dolgot, és nagyon szétszórt vagyok, és elég fáradt, és ez egy elég nehéz időszaknak itt kerkezni. Most kaptam egy e-mailt, hogy egy csomag, amit 2 napja várok, hogy elinduljon, az most elindult. És ma kézbe sütik. Pont most, amikor elindultam, mondom, nem tudja ebben az időszakban. Vagy 4-5-ig, vagy valami ilyesmi. Úgyhogy most megvárom. És mégis egy csúcsorgalomban megyek. Jaj. Jaj. Hát ez így ide jött. Amúgy baromi van néz ki. Igen. De az leveleket nagyon durván előhozta. Nem tudom honnan, de jó ég. Jön az új. Folyamatosan bűzlök. De az a jó, hogy a szélén vagyunk. Csak egy kicsit beszélek az a vlogban is, hogy valami elég durva viharnak, vagy trópusi vihar, vagy hogy értek? Hát szinte trópusi vihar. Én hát de hogy én nem igazán emlékszem, hogy ilyen felhőket láttam volna, amiket most így... Én se. Pedig már itt vagyok jobb. Ilyeneket szoktak mutogatni az ilyen trópusi viharos filmben, hogy ez van előtte. És az a szerencsé, hogy mi a szélén vagyunk, de még így is, hát vettem fel a snitteket, és nagyon durván néz ki az ég.
Meg hát látszik, hogy villámlik tőlünk nem messze különben. Hogy ott mi van a parton, azt nem tudjuk, még azt majd később szerintem. Hát arról majd később lesznek hírek, reméljük, hogy mindenki megúszta élve. Mert itt azért van a pár olyan eset, hogy valakire rádol valami meg ilyenek, mert nagyon feltámadt a szél is természetesen. Az időjárás oldalon nézzünk egy ilyen live blogot, de ott még nincs erről semmi. Nem, erről meg nincsen semmi, hogy 20 percre frissítettek rá, vagy fél órája kb. De azért elég ijesztő. És már napközben is olvastam egy cikket, hogy a meteorológusok elég... Hát olyan szempontból kíváncsiak, hogy remélik, hogy nem az belőle a nagy gáz, mert hogy valami elég durva ilyen... Amiatt, hogy ilyen iszonyat meleg volt, valahogy így most egy ilyen nagy vihar lesz, és meg hát illetve van. Csináltál felvételeket itt? Csináltam innen, de ezeket nem fogom bevágni, mert ebből látszik az utca, azokat fogom majd bevágni, amiket hátul vettem. Azért mégiscsak... De itt előttünk konkrétan ilyen szürkés-kék a felhők, de ilyen nagyon durván. Nagyon érdekesen ilyen... Nem szokott ilyen lenni. Nagyon érdekes mintázatok van, ilyen nagyon tétettek. És van közöttük rengeteg rés, ami rendesen át lehet látni. De közben mégis ilyen... És ilyeneket itt nem szoktak lenni, pedig szoktak nyáron viharok lenni, nem arról van szó, de... Nagyon durva sötét. Nem mutatom meg, mert látszik. Tehát abból azért látszik utcatábla, meg ilyenek, és ezt inkább... Az olyan acélkék arra felé. Igen, és ott villámlik is. Szóval elég egy kicsit creepy. De remélhetőleg mi megússzuk. Nagyon durva. Ez nagyon remélem. Egyszer volt ilyen talán 2 éve, vagy 3? Rendben. Egyszer volt ilyen talán ez inkább 3 éve szerintem. És akkor egy idő voltam itthon a Bubszival, és azt az, amit mondtam, hogy konkrétan zöldes lett az ég. Kb. Ilyesmi sötétségű, de zöldes. És hát akkor is nagyon durván lecsapott különben. Akkor lecsapott, tehát akkor minket nem került el, tehát nem a szélén voltunk a viharnak. És hát az úgy elég ijesztő volt. És remélem, hogy ezt megússzuk egyébként kisebb széllel. Az első az jót tenne, de azért abból a viharból nem kérek inkább. Ádám szerint nem nehéz. Főleg a feketéhez képest. Ott van a megfogó, vagy Nem való fog meg, nem. Hogy nincsen fogó? Ja, itt van fogása. Amúgy tényleg annyira nem, de őt a szennyes tartott el a lennet, tényleg. Azt hittem, hogy csak te vagy sokkal erősebb, ami biztos, hogy igaz. Könnyebb, mint az. Amúgy tényleg, igen. De ennek is kell a kerekei. Ezt lehet tologatni. Itt lehet dölni szennyest. De jó szenny. Itt a vissza. Tök menő. Nem is tudom már hány méteres, azt hiszem, hogy 5. Hogy el kell olvasni, hogy működik, mert nem igazán értem. Ja, de én se. Hollandul, németül, hollandul, angol. Most tanulmányozzuk. Így, mert ugye, hogy különben nem tud fújni kifele. Akkor ez a zsalú. Ez a zsalú. Azért mondom, néztem, mondom, ez itt ilyen mintás. És itt van rá is van írva. Ja, igen, hogy előtt, hogy alul, igen, azt kell. Jó, ez így jogos. Ez tök jogos. Értem. Ja. Hihi, be van üzemelve. A lobó őrensőkletet mi? Na, van ennyi zöldön. Bekapcsolod először te? Igen. Jaj. Most ez elvileg akkor most csak izé megy. Csak ventilátor. Ja, csak ventilátor. Most csak ventilátor megy, és a speeddel tudod a Ja, 3 funkció, az teljesen jó. Ez nem rossz különben. Ez nem, mert akkor időnként feltámad, időnként...
Fúj a szél. Ja. Most Ez jó, ez tök jó. Meg tudném kapcsolni. Mint azért, mondjuk az elég izé, hogy időnként kapcsol zavar, alvás közben lehet, hogy inkább zavaró. De nem biztos. Nem. És akkor... Beszélt. Egy fokot lejjebb. Ó, itt tiszta víz alá tudja. Igen. Látod? Tényleg. Közben fog átvenni kamerán, de tényleg. Elkezdett izzadni szegény. Tegyük ezért. Rendesen pisi hangja van. Hogy piszél? Ez érdekes, mert ez papír. Igen, az az zöld, mint ahogy ilyen zöld. Parasztó. Hát ez nagyon... Beszarok még. A kis csavarok egy kicsit átjönnek. Egy picit. És ha megnézed, ez... Várjál, hogy mutassam ezzel. Ezeket, amiket betettem, ez a pici bevágás itt, látod? Igen. Azért van, hogy elférjen a csavarnak az a fél milliméternyű kis része. De tényleg. És így nem túl fütyű, de gyönyörű. És ez csak a számok egy része. Igen. Akkor ezt így kell rátenni. Belekenni. Izgisz.